communism. One of the Bulgarian nation is just one of the most skeptical nation of all Europe. És azt is tudni kell, hogy 33 évvel a kommunizmus után Bulgáriában a bolgár nép a legszkeptikusabb a kormánnyal szemben. Because of this, Bulgarian people really hardly can believe for new projects. És elmondható, hogy a bolgárok a legkevésbé hisznek az új projektekben. And we are already nationally proud, in terms of national proud, meant that around about 80% of the Bulgarian nation is unvaccinated till this day. És el kell, hogy mondjam, hogy a bolgár népességnek 80%-a oltatlan, tehát 20%-a az oltottak száma. Köszönöm. És most következzék a mai napnak a fő kérdése, amiért igazából itt összejöttünk. Now comes the most important question of today, which is in fact two questions in one. Valójában két különböző kérdést fogok egyben megfogalmazni. Mi Európa, az európai civilizáció jövője, és mi az Európai Unió jövője a beszélgetés társaim szerint. What is the future of the European civilization? And as a second part of the question, what is the future of the European Union? Okay, let's start with Gunnar. What is your opinion about it? Yes, thank you very much. As I told you in my introduction, we need to go back to an Europe of fatherlands. Each nation has his own culture, his own tradition, and if I go from Germany to Hungary, I want to visit Hungarian tradition and Hungarian culture. I don't want to eat Italian pizza or German Eisbein food, because then I don't have to travel anywhere. And we need to make a reformation of European Union. In Germany, a lot of people like this idea of European Union. And we have to finish with the restrictions, we have to finish with the orders of this Brussels government, because the decisions have to be done in the national parliaments. If it is not possible to reform European Union, we say we have also to think about the Brexit, to leave European Union. But we think we need cooperation between the countries in Europe, especially on the economic way. We don't want back to the rules 100 years ago, every border to pay customs, to need papers for everything, long kilometers of traffic jam of trucks and things like this. We don't want this. We need to do it easy. Also for the people of European Union to make it easy. Just show your passport and go, not to catch the people at the border, the normal people, not the refugees. At a long time. Szóval azt mondja, hogy ugye ahhoz, hogy ezt a kérdést jól megválaszolja, vissza kell mennünk az időben, amikor azt látjuk, hogy a nemzeteknek, a nemzetállamoknak erősebb a szuverenitása, mint ma itt az Európai Unióban, és ők amellett vannak, hogy mindenképpen legyen egy erős gazdasági együttműködés. Az EU-nak kiemelte az előnyét, hogy ugye nem kell hosszan sorba állni ahhoz, hogy átmenjünk a határokon, sokkal könnyebb a közlekedés és sok minden az EU-nak köszönhetően, de mindenképpen, hogyha utazunk, és kiemelte azt, hogy ha ő is Magyarországra jön, akkor magyar ételeket akar enni, és nem olasz pizzát, és olyan tulajdonképpen a globalizmussal összefüggő dolgokat, amit sajnos most az EU-nak köszönhetünk, és azt az irányt festi le, hogy mindenképpen egy együttműködő Európában gondolkozik, ami gazdaságilag együttműködik, ugyanakkor a nemzetállamok szuverenitásának a megtartásával, és a nagyobb döntéseket pedig a nemzetállamoknak kell eldönteniük. And you, Hungary, is a lucky country because you have your own currency. You don't have the euro. That is a very pity for Germany, because we say we don't want
to pay for the problems which are made in Greece or Italy or other countries. We would like to think about to finish with this euro money, because it's bad for our country, it's bad for Germany. We have to think what to do, because we cannot pay for everything for things which is done in other countries, and the same as with the guarantees the German government gave for Greek, for Italy to pay. And I must remember, Germany is one of the highest payer for European Union. Our party say we cannot pay for everything, so we have to reduce very much bureaucratism to save money and to pay less for Germany, of course. That is our idea, to live together in peace in Europe with economic union, but not with European Union like this. This is our idea of Europe. És ugyancsak elmondta, hogy az Európai Unióval ugye az is járt, hogy az eurót bevezették, és az ő országukban is ugye az euró a fizetőeszköz, aminek az a hátránya, hogy ugye Németország a egyik legnagyobb euróba befizető adófizető ország, és az ellen vannak, hogy tulajdonképpen más tagországoknak, vagy például a görögöket, a különböző adósságai problémáit ugye velük fizettessék meg. És azt mondta, hogy mi abban azért szerencsések vagyunk, hogy nálunk még nincs bevezetve az euró, és azt mondja, hogy ha ezek az elvek, mint az elmondott ugye, szuverenitás elve nem érvényesül, akkor ők is az ellen fognak szavazni, hogy az Európai Unióban maradjanak, tehát ott is lát, hogy egy exit lesz, és amellett vannak, hogy elhagyják az EU-t. Torockai László alkotta meg azt a fogalmat, hogy északi civilizáció, és megkérdezzük Lacit, hogy mit ért ez alatt, és milyen jövőt jósol neki. Mr. László Torockai created the notion of the northern civilization. Now we are interested in what he means on northern civilization and what future he thinks the northern civilization has. Hát az északi civilizáció fogalma az tulajdonképpen jóval korábban alkotta meg, mint a Mi Hazánk mozgalmat, mint ugye, amit itt alapítottunk, ahol most vagyunk, hiszen a Magyar Jelen főszerkesztőjeként írtam erről kb. 14 évvel ezelőtt, és nem azt jelenti, akkor sem azt jelentette, mint amit a HVG, akkor, amikor itt a Mi Hazánk mozgalmat megalapítottuk, ahol most is jelenleg vagyunk. A HVG újságírója azt írta, hogy torockai viking kultúráról beszél. Na most az a svéd barátunk, aki a viking kultúrát akarja képviselni. Az északi civilizáció az nem a skandináv, nem tudom, népek kultúráját jelenti, hanem annál egy sokkal nagyobb, sokkal szélesebb kultúrkört jelent, ugyanis a mi kultúránk az nem ér véget az Európai Unió határainál. Ez nagyon fontos kihangsúlyozni, mert politikai jelenleg azt mondják, hogy ez Európa. Nem ez Európa. Ráadásul még csak azt sem mondanám, hogy Európa földrajzi határainál kell, hogy véget érjen ez a kultúrkör, mert egyrészt az Uránon túl is vannak olyan kulturális gyökereink, ami egészen a koreai, a japán kultúráig el tud nyúlni. Nyugati irányban a kelta kultúráig tudnak ugyanezek a gyökerek, kulturális gyökerek, és akár antropológiai gyökerek, na ezt fordíts majd le, antropológiai gyökerek elnyúlni. De ugye néhány száz éve beszélhetünk ennek a kiáramlásáról, tehát ugye mondjuk az észak-amerikai országok, Kanada vagy az Egyesült Államok alapjai is ugye az északi civilizáció alapjaira építkeztek, kár, hogy a szabadkőművesek ugye ott beleköptek a levesbe, de erről majd kicsit később, elég lesz most ezt megpróbálom úgy lefordítani, hogy szegény svéd barátunk is értse, hogy miért nem megettem a vikingeket. Okay. Persze a vikingek is részei az északi kultúrkör. In one sentence, northern civilization is not the one that the Hungarian press mentions. Okay, but yes, first when we say say this term, northern civilization, commonly we think of the Scandinavian
countries in Hungary. One journalist, sorry. Yes. Leftist journalist. Viking pattern, yes. Okay. But of course it is a different idea, because EU is not only with, Europe is not only within the borders of the European Union, of course, but we can talk about other countries as well. What did I miss? Yes, so I'm sorry. Okay, so the cultural roots for the nations are spreading or going further than the European borders. For example, to even as far as Japan. No, és akkor mondok mondtam, hogy nem lesz könnyű szegény fordítónak. Kellett segíteni angolra. Tehát, hogy mondok egy olyan aktuális dolgot, ami az itt jelenlévők biztos, hogy tudnak róla. A vendégeink külföldről nem tudom, hogy mennyire értesültek róla, de azt gondolom, hogy egész Európában most ugye téma volt a napokban. Ez ugye Orbán Viktor mondatai, aki ugye egy nagyon hasonló körben, mint ahol most vagyunk. Ugye a Fidesznek van egy tusványosa, Mi Hazánknak lett egy Magyar Szigete, de nagyon hasonló környezetben mondott egy beszédet, és ugye ő azt mondta, hogy a faji keveredést meg kell akadályozni, fajokról beszélt, arról beszélt Orbán Viktor, hogy az európai népeknek nem szabad keveredni nem európai fajokkal, és ugye most nyilván ez egy komoly polémia, egy politikai vita lett Európában. Ugye Orbán Viktor esetében azt tudni kell, hogy neki azért mindig megírják a beszédeit. Ellentétben velem, aki mindig beesek az ilyen összejövetelekre és spontán improvizálok. De ugye neki jól megírják ezeket a beszédeket, tehát amikor ő a faji szót használta, a fajok keveredését használta, azt ők nagyon átgondolták. Tehát azt direkt így fogalmazták meg, és élek a gyanúperrel, hogy ez volt egyéb iránt a célja Orbán Viktornak, hogy mivel brutális megszorítások zajlanak és lesznek még most Magyarországon, nyilván egy kicsit el akarja terelni a figyelmet, illetve nem szeretnék, hogy a Mi Hazánk most nagyon megerősödjön, hiszen nagyon hasonló politikai térfélen játszik a Fidesz és a Mi Hazánk mozgalom ideológiai kérdésekben. Ugye mi mindig ilyenek voltunk, ők meg ide jöttek, de a helyzet az, hogy ez inkább egy figyelem elterelésről szól. Ráadásul nem egyeztették Orbán Viktorék legfontosabb tanácsadóik némelyikével sem, így most elveszítették, ugye mai hír, elveszítették az egyik legfontosabb tanácsadójukat, Hegedűs Zsuzsát, ami ugye rettenetes veszteség lehet a magyar, főleg a magyar költségvetés számára, hiszen hogy Hegedűs Zsuzsa mivel segítette a Fidesz nemzeti oldalra tolódását, azt nem tudjuk. De hogy nagyon sokba került önöknek, meg nekünk, a magyar adófizetőknek, azt tudjuk. Hegedűs Zsuzsa rengeteg pénzért adott úgymond Orbán Viktornak tanácsot. Elvileg tanácsot nem fog adni, szerintem pénzt még fog kapni, magunk között szólva, a költségvetés forrásaiból, de elveszítettek néhány ilyen embert. No, ezzel szemben mi, és én személy szerint is, amikor erről a témáról beszélek, a saját kultúrkörünkről, az északi kultúrkörről, ha úgy tetszik Európáról beszélek, akkor az nem valamilyen politikai számítás, hanem egyszerűen arról szól, hogy ha a feketék, sőt a négerek, ezt majd segítek fordítani, jó? Tehát szóval, hogyha a négerek, hogyha a feketék büszkék lehetnek az ő saját identitásukra, és miért ne legyenek büszkék? Legyenek büszkék rá. Ha az ázsiaiak, a dél-ázsiaiak, vagy éppen a kínaiak büszkék lehetnek a saját kultúráikra, arra ők, akik
És büszkén mondhatják azt a feketék, vagy bármelyik nép a világon, hogy ők a legjobbak, nem tudom, 100 méteres síkfutásban, és ők erre baromira büszkék, akkor mi, akik ehhez az északi civilizációhoz tartozunk, és igen, kulturálisan, totálisan összefonódik egészen a keleti részétől a nyugatiig ez a kultúrkör, de tovább megyek, ha már Orbán Viktor ilyen keményeket mond, ugye vér szerint is összekötődünk, vagy összekötöttek minket, és erre éppen mi magyarok vagyunk a legjobb példa, hiszen mi hordozzuk magunkban ennek a civilizációnak a keleti örökségét és a nyugati örökséget is. Tehát mi magyarok, mondjuk 1000 évvel ezelőtt ennek a kultúrkörnek leginkább az úgynevezett keleti részével keveredtünk, vér szerint is. Kunokkal, másokkal keveredtünk. Ha megpiszkáljuk mondjuk a néhány generációval ezelőtti családfánkat, akkor nagyon sokan találunk, én is például egy dédnagyanyámat találok, aki német volt, mint a Gunnar, volt egy sváb délvidéki dédnagyanyám, volt egy ükanyám, aki olasz volt, az már kicsit bonyolultabb, hogy keveredett ide, de hogyha mondjuk megpiszkálnám 1000 évvel ezelőtt, akkor valószínűleg az tyeppei népekkel keveredtek az őseink, tehát mi vér szerint is magunkban, és kulturális értelemben is magunkban hordozzuk ennek a civilizációnak a kelet és a nyugati részét. Éppen ezért van az, hogyha ide keveredik egy bantu néger Európába, és eljön a Kárpát-medencébe, és ránéz a magyarokra, akkor ő pontosan egy közép-európai népet fog itt látni. Mi közép-európaiak vagyunk, mi a szívében vagyunk ennek a civilizációnak. És éppen ezért gondolom azt, hogy van felelősségünk, és Orbán Viktor erre próbált most valahogy rá rezonálni a maga fura vagy furán hangzó beszédével, de mi ennél sokkal egyszerűbben fogalmazunk, mi azt gondoljuk, hogy ez egy érték, akik vagyunk, ami a vérünk, ami a genetikánk, és ami a kultúránk. Igen, ezt egy óriási értéknek tartjuk, legyen büszke a bantu néger arra, hogy ő bantu néger, mi pedig arra vagyunk büszkék, hogyha úgy tetszik, akkor fehérek vagyunk, ha úgy tetszik, akkor nem tudom, európaiak vagyunk, ha úgy tetszik, akkor keresztény gyökerű nép vagyunk, ha úgy tetszik, akkor, és ez a legfontosabb számunkra, magyarok vagyunk, és mi erre vagyunk büszkék. És egyáltalán nem érdekel minket, hogy ez tetszik, hogy ez tetszik-e a belpesti nyomorult értelmiségnek, hogy ez tetszik-e a nyomorult Vágó Istvánoknak, hogy ez tetszik-e annak a bantu négernek, bár őket pont a legkevésbé zavarja egyébként, ezt hadd tegyem hozzá, számunkra ez a normális. És minket egyedül az érdekel, hogy mi mit érzünk, és pedig azt érezzük, hogy nagyon büszkék lehetünk arra, hogy ez a nagy civilizációhoz tartozunk, és azon belül pedig, hogy magyarok vagyunk. Ilyen egyszerű. És ezt meg akarjuk érteni. Okay. Okay. So the modern civilization is basically not a political term. It's very important to mention. It's rather about to be proud of our roots, of our special abilities, of even our blood. Because the Hungarian nation is absolutely in the middle, from the east, from the west as well. And according to our blood, we must be proud of it. If we look at our parents, ancestors, thank you, we can find many other origins, not pure Hungarian, but a lot of others, all of us. And it means that we have always had a connection to other nations. So, okay, sorry, from this civilization, yes, it is important. Because all the other nations, as Dati said, black people, even black people can be proud of themselves because for other reasons. That's why we can be absolutely proud of ourselves too, and to be proud that we are still here, and that is the most important idea.
Of course, we don't care what you say. We don't. Thank you very much. So the question is still about Europe and the European Union. Még mindig a téma az Európai Unió. Marco, what do you think about this topic? First of all, I'm really happy that I'm after the nice words of Mr. Toloskai, because I hope everybody here is proud of himself. Are you proud? Büszke vagytok? Yeah! Awesome. Because this is the root. This is the root we need. I will give you an example. Our homeland movement, our homeland. We decide who we let in. And how are we doing this with our homes? Who do we let in into our homes? If not by the door, then maybe digital. Who do we let in? And this is the northern civilization. They don't come by door, they come by digital portal also. So be careful with Netflix, Walt Disney, etc. Because there's a lot of indoctrination, what is it, influence to you and your families. Be aware of this. So Mara Büske. This is one. So the northern civilization, I will give you an example. I'm from Holland, Büske Boy. But it's a hard time. You know why? I have children, and my children are the last generation. No, I am the last generation, and my children are the first generation who are a minority in their own country. Let that one sink in. Arról beszél, hogy nagyon büszke arra, hogy egy ilyen szép beszéd után szólalhat maga elsőnek, ami ugye arról szól, hogy légy büszke arra, hogy magyarnak születtél, illetve a saját nemzetedre légy büszke. Ő is nagyon büszke arra, hogy holland, és vigyázni kell azokra a hatásokra, amelyek akár a Netflixen keresztül, vagy bármilyen más fórumon keresztül hatnak ránk. És a gyermekeire már azt mondja, hogy ő talán az első olyan generáció, aki kisebbség a saját országában azzal, hogy érzi azt, hogy ő holland és erre büszke. So in the Netherlands, I'm the last generation of a majority. And this is a scary situation. Not that I'm scared of foreigners or whatsoever, but what happens to our identity? And the identity makes the man and makes the family. So the other question is, what about the future of the EU? And I think this hits the spot. If we want to save Europe, the Northern European civilization, hopefully also the Netherlands, we have to stop with importing migrants. So for another example, my children, as I just spoke about, they have to wait 8, sometimes 13 years to get their own house in the Netherlands. If a migrant is coming and he's allowed to stay, and he is allowed to stay, he will get the house immediately, before our own people get the living. So the waiting time for my children will grow. So is this discrimination of their own people? Is this to be proud of? We have to change some things in our mindset. If we want to help people, fine, help them there. If we don't want to have them in our house, it's our own choice. And we must be allowed to make that choice. És a másik kérdés, ami felmerül ugye ezzel, az az identitás, hiszen az ő országában is olyan, mintha megfordultak volna a dolgok, hiszen a saját gyermekeinek 8 és 13 év között kell várni arra, hogy akár saját lakása legyen, míg a migránsok, akik bejönnek az országba, azok azonnal hozzájutnak egy lakáshoz, és ez kérdéseket vet föl, hogy az Európai Unióban mi az európaiakat, a saját nemzetünket védjük-e, vagy mást. But again, we are Europe. We are one. One in heart, we have the same civilization, and we have shared roots. Christianity and our behaviors. So I'm also with my friend from Germany, Mr. Gunnar, that yes, we should work together in an economical way, but we should also be sovereign nations for ourselves. Let the Hungarians be proud of Hungary, let the Dutch people be proud of the Netherlands, let the German be proud of Germany, etc. But let us work together. Let's make friendship. And from this position on, we can continue. Thank you. Hogy igen,
Európán belül nekünk közösek a gyökereink, ugyanazon keresztény kultúrkörhöz tartozunk, együtt kell dolgoznunk, együtt kell működnünk, de mindenképpen a szuverenitásunkkal együtt, az identitásunkat fenntartva, és minden egyes nemzetállamnak büszkének kell lennie arra, hogy ő holland, vagy ő német, vagy bármi más, és így kell együtt dolgoznunk. Köszönjük szépen, thank you very much. Now I would be interested in what was Rajdani thinks about the European Union and Europe. És most hallgassuk meg, hogy az újjászületés mozgalom mit gondol Európáról és az Európai Unióról. What does it mean to be European? This is the main question of our time. Mit jelent európainak lenni? Ez a fő kérdés most. Many think that it does not mean to be citizen of member country of the European Union. Nem úgy tekintünk arra, mint az Európai Uniós állampolgárságra. Also because there are so many migrants already in Western Europe, and we do not think that they are European. Már csak azért sem, mert rengeteg a migráns, aki Európába jön, és nem tekintünk rájuk európaiaknak, vagy európaiként. It's unfortunate that Balkanic territories and also Central Europe are not the target territories of these groups. Ugyancsak érdekes, hogy a balkáni régió, azok a területek nem célterületei a migrációnak. It's very important that Europe and the European Union, actually as we know it, we are living in this construction nowadays, are not the same. So Europe and the European Union are two different things. Fontos kiemelni, hogy az ismertek alapján azt kell, hogy mondjam, hogy az Európai Unió és Európa az nem ugyanaz. It's very important that if you are speaking about Europe, based on the words of de Gaulle, Europe is a territory from the Atlantic Ocean to the Ural Mountains. Fontos kiemelni, hogy Európa az tulajdonképpen az Atlanti óceántól az Urál hegységig terjed. I will say one also very interesting thing. Még egy nagyon érdekes dolog az is. Do we know where the name of Europe is coming from? Tudjuk-e, hogy Európa mint név honnan ered? It's coming from an ancient Hellenic legend, from the Hellenic mythology. A ősi görög történelemből ered. Theoretically, but these things are coming from the ancient Thrace or on the local language Thracia. Elméletileg a görögöktől ered, viszont gyakorlatban a trákoktól. And in Thracia there is a river which called also nowadays Evros. This territory was named first as Europe, so Thracia and the Balkanic territories. Trákia egy balkáni terület volt, és a területén egy folyó folyt, amit Evrosnak hívtak. And it's Evros today as well. És ez Evros ma is. So the Balkanic territories, even the countries which are not a member state of the European Union, are the representatives of Europe and the European culture and civilization. Tehát a balkáni területeken lévő országok ugyancsak a mai napig képviselik ezt az ősi európai kultúrát. And Orthodox world, not only the Slavic Orthodox world, also the Greek and the Georgian, even the Armenian, are part of the European civilization, not only Western Europe. És az ortodox vallás, legyen az görög, vagy örmény, vagy a bolgár ortodox, szintén őrzik az európai civilizáció hagyományait. And we, from the side of the Bulgarian renewal movement, completely supporting the idea of the unity of the northern culture and civilization. És mi, mint az újjászületés pártja, abszolút teljességgel támogatjuk az európai civilizációt.
It's also important that to keep the national currency is also very important part of the national sovereignty. A nemzeti szuverenitásnak nagyon fontos pontja a nemzeti valutának a megtartása. And based on this idea, we are not supporting euro to be national currency in Bulgaria. We are for the future usage of the Bulgarian currency level, which means lira. Tehát mi Bulgáriában egyáltalán nem támogatjuk az euró bevezetését, szeretnénk, hogyha a bolgár leva, mint valutaeszköz megmaradna. And because we spoke about already about these very important things, which I did not say in the very beginning. Because of the Bulgarian euro membership, the Bulgarian economy is already very vulnerable. Az Európai Uniós tagság miatt a bolgár gazdaság már eleve eléggé sérülékeny. Unfortunately, based on this, from one day to the next one, we cannot just leave the European Union. Tehát ezért nem tudunk egyik napról a másikra ilyen nagy változásokat bevezetni. And because we cannot leave the European Union if it will continue like this, but most probably it will continue like this. És ezért, mivel ugye nem tudjuk elhagyni az Európai Uniót sem ilyen gyorsasággal, we would like to cooperate with other rebellious countries like Hungary, Poland as well, and we are ready to do it when we will be governmental party. És ezért szeretnénk a továbbiakban is együttműködni az ez ellen lázadó országokkal, főleg akkor, amikor mi kormányzó párt leszünk. It's also important that our National Liberation Movement is planning to form expert group for reconditionalization and reanimation of the Bulgarian membership in the European Union. És a pártunk azon is dolgozik, hogy újraállítsuk ezeket a feltételeket, ami az Európai Unióhoz való tartozást illeti. If they won't be proper for our homeland, in this case we will have to leave the European Union in any kind of form. És hogyha a feltételek, amelyeket állítanak, nem lesz megfelelő, akkor készek vagyunk arra, hogy kilépjünk az Európai Unióból. It's very important that we are not against the European idea. We would support the European Union as an alliance of sovereign, independent, Christian nation states. És meg itt kihangsúlyozta, hogy nem az Európai Unió ideája ellen vannak, hanem úgy próbálják meg elképzelni ezt a fajta együttműködést, mint a szuverén nemzetállamoknak a gazdasági együttműködése. And if we won't succeed to turn the European Union to this kind of special alliance of European, Christian, sovereign and independent national states, we will have to form another alliance. It could be and it must be, in this case, any alliance like the Northern Civilization. Hát ők az Európai Unióban lévő országokat, mint együttműködő partnereket tekintik, egyfajta szövetségként tekintenek rájuk, és hogyha az Európai Unió nem tud olyan feltételeket támasztani, ami a számukra elfogadható, akkor ők is egyfajta ilyen északi országok kooperációjában, együttműködésében gondolkoznak. Thank you so much. Sweden is a member of the European Union, but it is about to join NATO. Svédország az Európai Unió tagja, és arra készül éppen, hogy a NATO-ba is belépjen. Why is it so, and what is your opinion about it? Miért van ez így, és mi a véleményed erről? Well, I think that the war in Ukraine came as
big surprise to the politicians in Sweden, and our largest party, the ruling party, they were against NATO. I think it was maybe in the beginning of this year or so. So when the war started, they changed their opinion in their question. Tehát azt mondja, hogy Svédországot is meglepetésszerűen érte, hogy háború lett Ukrajna és Oroszország között, és a kormányzó párt eredetileg nem kívánt NATO tag lenni, viszont most megváltoztatták az álláspontot.